Szépen felültetek a hintára, mert először beküldtek az oroszlánok közé, aztán pedig megkergetett egy víziló, akiről kiderült, hogy gyorsabban fut, mint Carl Lewis. Tudják, új kalandok, új helyszínek és mindig új finom ételek. Ma a porondon a cirkuszi előadás fénypontjaként pulykacombot sütöttem. A lángok és a hangulat a magasba csapott. Most elmesélem, mindez hogyan történt meg velem. Szia, Lóránd! Hello, szia! Üdvözöllek! Szia, üdvözöllek! Hát megérkeztem, itt vagyok. Örülök. Hadd mutassam be Ötvös Lórántot, aki egyébként a cirkusz alapítója és névadója is, akinek meghívására érkeztem ma ide Balatonfüredre. Örülök, hogy megjöttél. Hát még én, hát látom, hogy... Igen, nagy üzemben folyik itt már a reklámozás. Ugye te leszel a ma esti sztár vendégünk. Mielőtt elmegyünk ezzel a hirdetőautóval egy kicsit reklámozni, hogy a közönséget becsologassuk, gyere, körbevezetlek, megmutatom az állatokat. Az oroszlánnál fogjuk kezdeni. Megmondom őszintén, kicsit ideges vagyok, mert hát arra vállalkoztam, hogy bemegyek az Idomárral együtt a ketrecben, és megsimogatom az oroszlánt. Készítettünk néhány fogást neki, így hirtelen, de azért mégis izgulok. Azt a tanácsot kaptam, hogy vegyem le előtte mindenféleképpen a papucsot, mert a megbotló embert egy sebzett áldozatnak nézi majd, és egyből megeszi. Úgyhogy hát akkor mehetünk. Nem tudom, azt megkérdezni, mikor evett utoljára az oroszlán? 7 dni. Még nem evett. Ja igen, rám várt, az nagyon megbíztató. Megbíztató, azért beszélek össze, hiszen kicsit ideges vagyok. Tehát menjünk akkor. Állj, hagyj, Vényi. Becsukta az ajtót, azt jól láttam? Szásvik. De hogy fog kiszaladni? Én megyek oda. Vényi. Lá. Szultán. És mi van, ha nem ízlik neki? Bravo, szultán. Bravo, Szultán. Bravo, szultán. Oké. Ség. Eléggé rámozdult. Aha. Okej, brawo, widziałeś? No co tu widzisz, co tu widzisz? Halo, Szultán, nie. Nie, moment. Okej. Moment, Bravo. soha nem jelent jót egyébként. Na okej. Aha. Vényi. Vényi. Oh, Bravo, Szultán, bravo. Nagyon ügyes vagy, hogy nem etted meg ezt a séf gyereket. Szultán leżeć. Mondtam. Halo, Szultánek. Hopp. Még ne. Bravo, leżeć. Vényi. Aha. Vényi. Mennyit? Szultán. Bravo. Bravo, szultán. Leírhatatlan az érzés, ilyet még, hát ez nem semmi. És hát most már élvezi. Hát nézd meg, hát élvezi, hát szultán, mi nagy barátok lettünk, csak egyre mozduljál jobban, erősebben. Ez az oroszlán túl nagy falatnak bizonyul számomra, úgyhogy inkább a kisebb méretű oroszlánokkal próbálkoznék, úgyhogy most abban segítenek itt pontosan a háttérben, hogy kiterelik a nagy oroszlánt, és behozzák a kis oroszlánokat. Szerintem velük azért jobban fog boldogulni. Na, akkor menjünk. Hopp. Tyson. Ez a kicsi? Jézusom! Hát az itt, a Csilla azt mondta, kicsik lesznek, hát ez élve fal föl. Ezek a kicsik? Ez a kicsi? Azt hittem kicsibb. Hát mondjuk igen, ebben a méretben itt a kicsi az más jelent, de most mutatja, hogy kis cica. Nem jönnek. Ide kicsit felugrani. Kis cica. Cica mit? Tit. Jó, oké. Már így együtt lenni velük egy felüdülő, feldobó érzés, olyan, mint az ember egyből megina egy olyan 10 kávét. Nem tudom még meddig kell ezt bírjam. Nem mehetnénk ki a konyhába, megnézném a lakóbusz vagy ilyenek. Menjek oda? Hogyne? Persze. Aha. Gyere. Cica. Bravo. Aha. Hopp. Gyere itt vagy. Kis cica. Oké. No. Aha. Ó, kis cica, úgy. Kis cica. Ujjaj. Kis cica, mica. Bravo. Nagyon jó. Azért hívta be az embert, mert nem bír vele. Tehát, hogy egy legyen egyre. Nézd meg, ma ugrik. Stop. Tyson, stop. Mi a Stop. Mi van? Hoppá. Megvadult az állat. Bravo, le. Ne hozd ide, ne hozd. Bravo, Tyson. Ráadásul Tyson a neve. Azt a kicsi Tyson, mi? Nervoza. Aha, hát ez nagyon jó. Hűha, ez érzem, ez egyre jobban izzadok. Nincs az az izzadás gátló, amire lekenném magam használna. Szerintem ez a méret is túl nagy nekem, úgyhogy egy kisebb mérettel fogok próbálkozni, amint kijutok innen a ketrecből. Köszönöm szépen, hogy itt lehettem. Nektek is köszönöm, hogy nem ettetek meg, és hogy nem játszottatok velem, nem néztetek labdának. Újjaj.
Hoppá, ez a botlás ugyanazt eredményeztet volna, mint a nagyobb anyjuknál, hogy azt hiszik, hogy áldozat leszek. Hát nem tudom. Ó, egy könnyű nyitás, és... hát ilyen szabadnak sosem éreztem magamat. Mindenem megvan. Azt a mindenit a lábam is, hát ez még jobban. Lehet, hogy egy pólót cserélek. Bravo, köszönöm szépen. Ez egy... Igen? Hát itt a kismacska. Qua. Qua? Így? Tényleg. A hang is. Ilyen a hangja. Vényi, menjek el. Angelia. Aha, azért csak nem volt olyan nyugodt. Kis cica, mica. Én vagyok az, igen. Lázár séf. Megismersz. Igen, a séf legyen veletek, azt is mondhatnám. Nem veszi meg a kezet, újat. Aha. Ha nagyon nem sikerült, akkor próbáld meg vele esetleg. Vigyázz, mert most egy kicsit mérges. És itt a hón alatt próbáld. Vigyázz, hogy a Kicsit mérges. Kicsit most mérges, igen, mert éppen a szunikájával hoztuk ki. Aha, jaj, ne legyél olyan mérges. Képet azért csináljunk, nehogy arcon karmolj át. De igen, nem az én kezem, az nem a te lábad. Igen, hát valahogy, de most már nyugszik meg, ugye? Kis cica, nagy. Itt vagy itt a apoci. Jaj, az is a te lábad, hál' Istennek, nem az. Jó, ne csináld, de nem vagy te kecske. Én nem tudom, ezzel se próbálkoznék tovább, tehát igazából lehet, hogy még ez is sok nekem. Valami még szelidebb állatotok nincsen esetleg, amivel valami produkciót be tudok. Jó, nem te leszel az. Van egy teljesen vegetáriánus állatunk, egy igen? víziló. Egy víziló? Az megfelel. Az jól hangzik, de olyan jó nagy. Jó nagy. Azt a mindenit, jó. Azt akkor kipróbálnám a vízilovat. Jó, rendben. Én a vízilovakkal vagyok. Gyere, Glória. Azt a mindenit. Gyönyörű. Hány kilogramm egy ilyen állat? 2 tonna. 2 tonna. Igazából nagyon gyors is tud lenni az állat, Így van, ugye? pontosan. Tehát ez csak első ránézésre így ez lassúnak tűnik, de ahogy leér onnan, és biztos talaj van a lába alatt, egyből megindulhat. Hát esküszöm, félelmetesebb, mint az oroszlán. Volt ma úgy, hogy megindult mondjuk innen kifelé? Nem volt még rá példa. Nem kell félni, gyere nyugodtan, nincs mitől tartani. Sit down. No. Jaj. Én nem tud ugye felugrani. Hát jó, maradj csak ott, Glóriám, hát nyugodj meg. Hát én hoztam neked, csak zsömlét hoztam neked. Azt hiszem, akkor Glóriával sem próbálkoznék tovább. Egy még kisebb állatot kéne keressek, de hol van? Ha a vízilóval nem sikerült túlságosan jól az előző fellépésed, akkor próbáld meg a kutyákkal. A kutyusokkal? Igen. Ezeken a karikákon kéne, hogy átugorjanak. Thais. Hop. Rokko, elé, hopp. Up mellé ment, hoppá, majd még egyszer megpróbálom. Hát még is mondtam semmit sem, nem ez lett volna a mutatvány. Valahogy ez sem megy nekem igazán. Nem igazán. Esetleg a zsonglőrködés. Hát megpróbálhatom, igen, bár elég sok a Fiatalember dobálja a buzogány. buzogányokat. Ezt te is meg tudod esetleg Hogyne, csinálni? persze, meg tudom. Aha. Ugye meg is mutatom. Megnézem a technikát azért. Hoppá, ilyen áttétel. Na jó, akkor Nagyon egyszerű, próbálom. látod? Aha, jó, hopp. Az az igazság, hogy én 2-vel nem tudom, 3-mal viszont Próbálj meg meg tudom 3-mal. csinálni. Nagyon egyszerűen, persze látjátok, hogy... Jó, igazából nem rontanám el itt a szerszámot, de egyébként a buzogányról eszembe jutott valami, amit talán még ti is tudnátok dobálni. Pulyka alsócomb. Ez a buzogány tésztára úgy néz ki. Semmi gond, simán. Na jó, ezt megnézem. Tudod, mi jutott eszembe? Nem tudnál segíteni abban, hogy salátát is készítenénk mellé, és igazából káposztára lenne szükségem. Káposzta. Lehet, hogy van nekünk Hát bent. nincs. De Van, szerintem mondja, van nincs. nekem a friss, én találtam volna, hogy Jó. van. Na, Gyere, nézzük meg. Van. Azt a mindenit. Hát ez olyan gyönyörű. Hát mint egy szálloda. Hát igen. Csak Ez éppen nem nem semmi. kell fizetni érte. És van a hűtő. Aha. Itt van a hűtő, és itt, mint találtam volna a káposztát. És tényleg itt van. Hát egy jó hűtőben mindig van káposzta. Nagyon jó. Hát igen. Hát ez szuper, akkor megvan az alapanyag. Megvan, így van. Akkor gyerünk. Akkor menjünk.